kor kór nélkül. Ez a szlogenje a Magyar Pszichiátriai Társaság 2019-es vándorgyűlésének, ahová az eddigi évekhez hasonlóan több mint 1200 résztvevő érkezett. A négynapos kongresszusnak a Széchenyi István Egyetem ad otthont. Dr. Somogyi Tivadar, a város egyik alpolgármestere híradónknak úgy fogalmazott, Győr szívesen fogadja a tudományos konferenciákat, a gyűlés témája pedig szorosan kapcsolódik a megyeszékhelyen működő demensellátáshoz. Nagyon fontos az, hogy mi nagyon-nagyon szívesen adunk helyt Győr városa különböző tudományos konferenciáknak, mert ez részben a szakmának az elismerése, az meg különösen szerencsés, hogy itt a Széchenyi Egyetem egy nagyon jó bázis mögöttünk, de nem csak a szervezésben, hanem itt az egész szellemiségben. A mostani konferencia, amiért mi részt veszünk és képviseltetjük magát, a témája miatt nagyon fontos, hiszen Győrben működik a demensellátás, sőt egy évvel ezelőtt adtunk át egy demens napközi otthont, egy pályázatnak az eredményeként, és azt azért hadd mondjam el büszkén, hogy talán biztos vagyok benne, hogy jól csináljuk a győri idősellátást, hiszen tavaly 2018-ban kaptuk meg másodszor az idősbarát önkormányzat címet. A konferencia témája az időskor mentális egészsége. A legjellemzőbb időskori pszichés betegségek közé tartozik a depresszió, a demencia és a szenvedélybetegség. Kellő odafigyeléssel viszont megelőzhető a mentális leépülés. Én úgy gondolom, hogy ezt is írják, hogy életmód, ez egy nagyon fontos dolog, hogy tréningek, ez mentális, az ember használja az agyát, fizikális, óriási lehetőség a depresszió, de akár az Alzheimer megelőzésében is, a kapcsolatrendszer, a szociális kapcsolatrendszer, amit elhanyagolni, és izoláció jön az öregek részéről. Ez egy óriási dolog, ha ez fenntartható. A Pécsi Tudományegyetem professzorát arról kérdeztük, a családnak lehet-e szerepe az időskori mentális megbetegedések megelőzésében? Hogyne, abszolút. Persze a család lehet patológiás is, de általában, hogyha az öregek, idősek érzik, hogy szükség van rájuk, tehát több generációs modell, persze ők is, ha nem kioktatni akarják a fiatalokat, hanem segíteni, jelen lenni generációknak, átadni valami olyan tapasztalatot, amit hát mégis összegyűjtöttek, és ezt egy ilyen érzelmi balanszal, tehát higgadtan tudják mutatni, az egy sikeres idősödési stratégia, és a család részéről is nagyon fontos. Számos olyan tényező van hatással a szellemi hanyatlásra, amin nem tudunk változtatni, mégis megfelelő életmóddal sokat tehetünk kialakulása ellen. A legeredményesebb prevenciós módszerek a rendszeres testmozgás és a szellemi állapot karbantartása. Érdemes tehát már fiatalkorban odafigyelnünk életmódunkra, hiszen ez későbbi szellemi épségünkre óriási hatással lehet.